This is one of the territorial bulls patrolling his territory. The next team is Hungary. Hello. Hello. The 5. Hungary number 5. Szervusztok, üdvözöllek benneteket a második Freestyle Method Feeder horgász világbajnokságról, Dél-Afrikából, Mokopane városa mellől, a Nile Dam víztározó partjáról. A magyar csapat már 2 napja megérkezett, hiszen nagyon hosszú út vált mögöttünk. A tegnapi nap az még egy kis pihenéssel, ráhangolódással, illetve az utazás fáradalmainak a kipihenésével telt, de ma már megkezdődnek a hivatalos edzésnapok, kihúztuk az edzésrácsokat, úgyhogy megkezdődik a felkészülés erre a versenyre, amelynek reméljük, hogy a hétvégi 2 fordulós versenyén sikerül egy szép eredményt újból elérnünk. Nem is szaporítanám tovább a szót, hiszen a csapat már nagyon várja, hogy hova tudnak ma leülni horgászni, de ne izguljatok, mert ebbe a kis videóba minden részletre fény fog derülni, lesz beszélgetés a versenyzőkkel, bemutatjuk magát ezt a gyönyörű víztározót, illetve halakban sem lesz hiány. Tartsatok velünk ezen a világbajnokságon is! Nyitva van a hátulja! Ujjadra rá ne csapódjon, Áron, vigyázz! Tehát azt mondták, hogy előfordulnak nagyon komoly viharok. Általában a hegy felül érkezik, és nagyon gyorsan lecsap a vízre, és nagyon komoly villámlás van, és tényleg veszélyes. Tehát, hogyha jön a vihar, akkor lesz egy hosszú hangjelzés, ha azt meghalljuk, akkor ki kell tekerni azonnal a fölszerelést. Ha hal van a horgodon, akkor valamit csináljál veled, de ne kezdjed el fárazgatni fél óráig. Botot ki kell tenni oldalra, nem a víz fölé, nem a bottartóba, oldalra ki kell tenni a botot, és be kell menni vagy a házba, vagy az autóba, amíg a vihar el nem vonul. Ha oda át leszünk a túlparton, mondták, hogy ez a majom dolog, ez ilyen viccesnek hangzik, de tényleg nem vicces, tehát hogyha ott hagyod a ládádat, az nem lesz csalit, mert a majmok elhordják. Azt a csörgöznek, majd szambáznak vele a hátad mögött. Elkezdődött az első edzésnap, egy kicsit beszéljünk magáról a versenypályáról. Mint látjátok, ez egy hatalmas víztározó, ahol ez a világbajnokság megrendezésre kerül, ez a Nile Dam víztározónak hívják. Ez egy Nil folyónak egy felduzzasztott szakasza, azon a gáton állok most, ami megtartja ezt a hatalmas víztömeget. A víztározónak a 2 oldalán találhatóak a szektorok, az AB szektor abba az oldalba, a CD szektor pedig itt a hegynek a oldalában található. A hírek arról szólnak, hogy egy nagyon sok halas versenynek nézünk elébe, hiszen itt pont a cseh versenyzővel beszéltünk, akik 2 nappal korábban érkeztek, mint mi. Ők láttak itt egy helyi versenyt, és azt mondták, hogy több a hal a tóban, mint a víz. Meglátjuk, hogy így lesz-e. Minden esetre itt most a gát mellett is folyamatosan fordulnak a halak, afrikai harcsák, illetve pontyok. Ez a 2 fő célhala lesz ennek a világbajnokságnak. Mi magyarok elsősorban a pontyhorgászatra szeretnénk kihegyezni majd a dolgot, de hát az edzésnapok arra valók, hogy kiderüljön, hogy vajon az afrikai harcsa, avagy pedig a pontyra érdemes majd horgászni. A versenypálya kialakításánál figyelembe kellett venni a tónak az adottságait, és éppen ezért úgy kerültek kitűzésre a rajthelyek, hogy vannak a nádnyiladékok között építve ilyen kis mólók, és egy-egy mólóra egy-egy versenyző tud beülni jobbra, illetve bal oldalra, minél jobban kiülve a pályának a szélére, vagy a rajthelynek a szélére, hogy ne zavarják egymást. Viszont a teljes szektorokat áttekinteni szinte lehetetlen, hiszen a nádfaltól nem látszanak a versenyzők, úgyhogy nem lesz egyszerű dolga majd a háttereknek kontrollálni azt, hogy mi történik a szektorokban. Ezen a világbajnokságon 12 csapat vesz most részt, vannak olyan országok, akik 2 csapattal indultak, erre volt lehetőség, hiszen még ez egy felépülőben lévő szakág, ez csupán a második világbajnoksága a metódféderezésnek,
Nyilván kell egy kis idő majd ahhoz, hogy minél többen legyenek, de egyre nagyobb az érdeklődés. Több országból is jöttek ide kapitányok, akik megtekintik most ezt a világbajnokságot, hiszen náluk még csak a tavalyi évben kezdődtek meg azok a kvalifikációs versenyek, amely alapján majd a következő évben már csapatot tudnak indítani. Hát itt van, amiről beszéltem, ezek a kis mólók, ahol a versenyzők helyet foglalnak. Bakó Péter és Bodzsár Norbi, egy gyönyörű kis madár, ilyen szövőpintyek, vagy nem tudom mik ezek. És Peti pont akasztott egy halat. Én azt gondolom, meg Norbi is. Hát erről beszéltem, hogy tehát azért úgy néz ki, hogy ez egy halas világbajnokság lesz, és amit most már megemlítenék szerintem, ami nagyon nagy erőssége a magyar fiúknak, az a sebesség, ahogy a halakat ők ki tudják fárasztani. A túlparton láttuk a cseh versenyzőt akasztani egy halat, hát egy 2-3 kilós ponttyal elküzdött vagy 10 percig, itt szerintem ennyi idő nem lesz. Sárga cuccot tesznek a kosár közepébe, szerintem ez a kukoricás nyelv. Átjöttünk a másik stégre, ahol Novák János és Kis Péter horgásznak, és hát itt van a szakmai stáb, Sipos Gábor, csapatvezető és Döme Gábor a másodkapitányom. Így hárman próbáljuk meg összerakni a csapattaktikát, és hát van még egy nagyon fontos szereplője ennek a csapatnak, aki éppen tartja a kamerát, illetve amellett, hogy készíti ezt a filmet, hogy meg tudjátok majd nézni, nagyon sok mindenben segíti a csapatot Takács Péter. És hát vannak még segítők, őket még külön be fogom mutatni, hiszen minden egyes versenyzőnknek van egy segítője is. Őket majd szépen össze fogom rendezni, és így egy kupacba be lesznek mutatva. Megérkeztünk Szabó Bencéhez, ő horgászik most ezen az osztott stégen, vagy osztott mólón. A bal oldalán egy dél-afrikai versenyző, és a jobb oldalán pedig Bence horgászik. Így adódtak ki a edzésboxok, hiszen ugye 5 versenyzőnk van, és párosával ülnek a mólókon. De a versenyen is ugyanígy lesz elhelyezve a versenyző, hogy egy konkurens versenyző mellett fog ülni a magyar fiú, úgyhogy legalább így is szokjuk, illetve hát látjuk közvetlen közelről, hogy mit művelnek a dél-afrikai versenyzők. Kézzel meggyújt gombóc, nyilván ugye Csali nincs a tüskén, és az bedobja, kirántja visszatően és visszadob Csalival, tehát minden hal után etett egyet. Akkor nagy kosárral is horgásznak. Még az afrikaiak kis kosárral, de cserébe valószínűleg annyival többet etetnek, tehát kb. Ugyanaz. Vagy itt ugyanaz a horgászik, mint tehát X-es kosár. Az ilyen fehér kis Csali, vagy egy-két kukorica, az ilyen narancsárga valamiben jól agaromázva. De a kosárra nem fújnak semmit, meg bele se. Ja, itt sem fújnak amúgy semmit, itt ilyen citromsárga csalikat láttam a fehéret. Én is citromsárga csalikat láttam, és nagyon kicsit. Meg volt ilyen tűzött kukorica, de nem jellemző, inkább ilyen tüskére tűzött valamik. Ez immár a második év, amikor a Magyarországos Horgászszövetség és Polyák Csaba kapitány azzal a megtisztelő felkéréssel fordult hozzám, hogy legyek a másodkapitány, de ettől az évtől a csapatvezetése tovább erősödött, hiszen Sipos Gábor kollégám pedig csapatvezetőként tevékenykedik magyar nemzeti válogatott mögött. A tavalyi évben volt első alkalmam ilyen szerepkörben is bemutatkozni, és hát mint ahogy sokan tudjátok, ez olyan jól sikerült, hogy a csapatot végül a dobogó legfelső fokáig sikerült segíteni. Az ott megszerzett tapasztalatok nagyon hasznosak voltak, és bízom benne, hogy ezt idén ebben az évben is tudjuk alkalmazni.
És ami nagyon-nagyon fontos, hogy ugye mi alapvetően 5 versenyzőt látunk a vízparton, a horgászbot végét, a spiccet figyelve, viszont a csapat az teljes egészében 14 főből áll. A mi elsődleges feladatunk az, hogy a háttérembereknek a munkáját olyan szinten összehangoljuk, hogy hangya szorgalmával vagy méhecskék szorgalmával összegyűjtött információkat értékelve, és a csapatunk által elért edzésnapokon elért eredményeket, fogásokat összegezve olyan stratégiát tudjunk a versenynapokra kialakítani, amely végül a leghatékonyabb lesz. Gyakran merül fel a kérdés, hogy miért pont ez az 5 horgász képviseli Magyarországot a magyar nemzeti válogatott tagjaként, akik most itt vannak. Nos, erre a válasz nagyon egyszerű, 3 egymást követő évben kell olyan maximális teljesítményt nyújtani, aminek következtében ők a Magyarországos Horgászszövetség ranglistáján az első 10-ben, de inkább az első 5-ben végeznek. Így a szövetségi kapitány választja ki azt az induló csapatot, akik részt vehetnek világbajnokságon. Mi sem bizonyítja jobban azt, hogy mennyire erős a magyar bajnokság, az az, hogy világbajnoki csapattagként ugye ranglista 10 kívülre kerültem én is, viszont rendkívül nagy megtiszteltetés és öröm számomra, hogy a csapat vezetése és a csapattagok is úgy döntöttek, hogy csapatvezetőként legyek immár itt ezen a világbajnokságon a csapat segítségére, úgyhogy a horgászbotot most egy időre lecseréltem erre. A segítőkből azért nem látunk a versenyzők mögött egyet sem, mert ahogy felkészültek, hogy horgászatra kész állapotba került minden eszköz, és megkezdték az alapvezetést, ők már elmentek a pálya különböző területeire, sőt, volt, aki már figyelemmel kísérte a konkurens nemzeteknek a felkészülését is, az alapvezetését is, és minden mozzanatát. Így tulajdonképpen a pálya teljes terjedelméről van információnk, hogy egy adott területen mekkora halakat fognak, vagy egyáltalán milyen módon horgásznak, milyen módon eredményesek. A dolgunkat nehezíti az, hogy mindösszesen 4 edzésnap áll csupán a rendelkezésünkre, az átlagos 5 edzésnappal szemben, viszont azzal, hogy most ugye ilyen komoly szakmai stáb és ennyi segítő van mellettünk, szerintem sokkal hatékonyabban tudjuk begyűjteni az információkat, mint bármelyik másik nemzet, kivéve a dél-afrikaiak, ugye, akik helyben vannak. Kis Petinél vagyok, aki 53 kilót fogott, 3 óránál volt egy mérlegelésünk, megnéztük, hogy mit tud a pálya, illetve mit tudnak azok a különböző etetőanyagok, amiket próbálgatunk. Peti, te mivel horgáztál ma, mi volt neked ma kiosztva? Valójában rám a mi kis gyilkos pelletünk, az Uni 2, illetve 4 mm-es volt kiszabva ma, illetve panéroztam az itteni dél-afrikai helyi pelletőrleménnyel. Valóságban 2 távot próbáltunk megcélozni, mindenki 63 méteren etetés nélkül kezdett horgászni, és alapetetésként pedig 35 méterre 2 liter pelletőrleményt, unipelletet, vegyesen mindent bedobtunk, amire 1 óra múlva kellett, hogy kijöjjünk horgászni. Belülről valójában az első 1 óra 20 percen nagyon-nagyon nyögvenyelős, szenvedős volt. Ugye azt etetés nélkül csináltuk, mellettem jobbról-balról folyamatosan fogtak a halat, és egy olyan 1,5 óra után kijöttem a 35 méteres etetett távomra. Első dobásra nem tudtam halat fogni, aztán majd egyre megjelentek a halak, először 50-60 dekás átlag, aztán egyre nagyobb lett, 80 dekás. Egyszer csak fogtam egy 3 kilós körüli koi pontyot, úgyhogy körbe is szaladtak mindenki, megmértük, fényképezkedtünk, hurrá, hajrá. Visszadobom, fogok egy 5 kilós harcsát. Ajaj, mondom, ez jó peca lesz, és onnétől kezdve épülgetett. Folyamatosan etettem, ráhorgáztam metódkosára, nagyon-nagyon sok halat fogtam, jó peca volt, jól éreztem magam. Hát ahogy hallottátok is Petinek a taktikáját, illetve a etetési stratégiáját, ez nem véletlen, hiszen most a srácok mindegyike más-más dolgot próbálgat. Nagyon fontos az, hogy nem egymásnak az ellenfelei vagyunk most, tehát itt
nincsen konkurencia azért, hogy most nem a csapatba kerülésért kell horgászni, hiszen a csapathoz ki lett hirdetve, hogy ki lesz a kezdő, úgyhogy mindenki nyugodtan próbálgathatja a dolgokat, és hát az esti megbeszélésen majd őszintén el is kell mondani a tapasztalatokat, hiszen holnapra egy új nap jön, amikor már egy új leosztással fogunk leülni. Lehet, hogy Petire akkor egy olyan próba vár, ami majd nem lesz ennyire eredményes, de amit ma csinált, úgy tűnik, hogy ez működik. Petivel eléggé egyedi módját választottuk annak, hogy átjöjjünk ide a túloldalra, hiszen már nekünk nem jutott hely, így a cuccokon ülve, kicsit zöldkölődve megyünk a 10-es buszba. Megkezdtük a második edzésnapot, a tónak a túlpartján van a mai boxunk kijelölve, itt a hegyoldali részen, ami állítólag Nagyhalas, hát ez majd kiderül. És a tegnapi napon megtörtént az első napnak az elemzése a délutáni kapitányi értekezeten, és meghatároztuk a második napi stratégiát. Gábor erről egy kicsit beszél, hogy mit fogunk ma csinálni, mit próbálunk. A tegnapi nap folyamán meglepően jól fogott a csapat. Talán mondhatom azt, hogy túlságosan sok is volt a hal bizonyos területeken, de az nagyon jól látszott már az első edzésnap után, hogy egyáltalán nem mindegy, hogy a hal méret az mondjuk 70 deka vagy 2,5 kiló. Egyértelmű célunk a mai nap folyamán eldönteni azt, hogy mi az a jó távolság, ahol nagyobb testű halakat tudunk folyamatosan fogni. Ugyanis nem biztos, hogy kell nekünk 100 darab 70 dekás halat fogni, lehet elegendő lesz nekünk mondjuk 40 darab 4 kilós, és akkor nagyon magasan nyer az emberünk a szektorban. Tehát ez az egyik megoldandó feladat, ehhez meg kell találnunk a megfelelő távolságot, a másik pedig szeretnénk leszűkíteni a felhasználható etetőanyagok és csalogatanyagok körét. Nagyon jól működnek itt is a peletes csalogatóanyagok, hasonlóképpen, mint otthon Magyarországon, viszont ugye mivel Dél-Afrikában vagyunk, kihagyhatatlan a kukoricás csalogatóanyagoknak a használata is. Érdekes módon a tegnapi nap folyamán a legkevesebbet pont az a versenyzőnk fogta, aki kukoricás etetőanyaggal horgászott. Viszont ezt még teljes egészében elengedni nem akarjuk, és a mai nap folyamán a kukoricás metódozásnak a nagymestere, hátul mögött látható Kis Péter fogja majd igazából prezentálni ezt nekünk, és a nap végén eldöntjük, hogy használjuk, alkalmazzuk-e még ezt a kukoricás etetőanyagot, vagy sem. A mai nap az etetőanyagoknak a szűkítése volt a fő szempont. Novák Janival ülünk most itt a második edzésnap végén. Ő fogja elmondani, hogy mik a tapasztalatok az etetőanyag terén. Mai nap legfontosabb kérdés az volt, hogy a kukoricás vonalat próbáljuk. Kis Peti ült mellettem, nyilván nagyon érti ezt a kukoricás horgászatot, ezért bíztuk ezt rá.
Aztán egyértelműen bebizonyosodott, hogy ezt abba is hagyhatjuk, tehát lezárhatjuk ezt a kukoricával való etetést, illetve horgászatot. Nagyon jól működött a peletes halasvonal, ami egyébként már tegnap is. Mindannyian jól fogtunk vele, azt gondolom, hogy kimagaslóan. Te ma egy távot horgásztál végig egyfajta etetőanyaggal. Hogy érzed, mennyit sikerült fognod, számoltad-e a halakat? Pontosan számoltam, 30 darab hal, ilyen 105-110 kg összsúlyban. Egy jó közepes távolságot találtam, mind a két nap jól működött eddig. Ez biztató. Mindenképpen. Még ugye a mai napra, amit kitűztünk eldöntendő kérdésként, hogy melyik az a faj, amit el kell engednünk. Tehát most ugye kimondtuk egyértelműen, tehát lépésre haladjunk. Most ugye kimondhatunk egyértelműen, hogy a kukoricás kaja, meg is tette ezt bennünk Peti, elengedhetjük. Tehát ebben biztosak vagyunk, ugye? Mindannyian biztosak vagyunk ebben. Oké, már csak egy nyitott kérdés maradt, a távolság, a távolságok. Ha láttátok, ha nem, de biztos érzékeltétek, ha hátrafigyeltetek, rengeteg ember ott volt mögöttünk. Rengeteg ember figyelte a horgászatokat. Mi vagyunk a címvédők, tehát nyilvánvaló, hogy kit figyelnének, hogyha nem minket. Mit láthattak az idegen országbéliek elsőként? Tehát azt, hogy mindenkitől távolabb horgásztok és több halat fogtok. Azok, akik eddig bíztak a parti pecával, a part közeli horgászatban, mondjuk ebben a 30-35 méterben, és nem fogtak halat, azoknak már csak egyetlen esélyük maradt, hogy minél távolabb és mindenkitől távolabb horgászni. Tehát nekünk lehet, hogy egyébként az, amit a Bence képvisel, és most egyébként távolabb tűnik, az a 90 méter lesz a menekülő útvonal. Itt a titok. Megkezdtük a harmadik edzésnapunkat itt a 7-es boxba, ugyanabban az oldalban vagyunk, mint a tegnapi napon, ez viszont most a bal széle ennek a pályaszakasznak. És hát fogják a halakat szépen a srácok, ma délután már megkezdődik a hivatalos megnyitóval a bajnokság, a világbajnokság. Itt van már az olasz Fipsetnek is a vezérkara, ők fogják megnyitni ezt a világbajnokságot. Holnap kötelező edzés, és utána már a verseny van hátra csak. Egy ilyen verseny fizikálisan és mentálisan is rendkívül megterhelő. Kora reggel fél 6-kor kelünk, majd reggelizünk, előkészítjük az aznapi csalogatóanyagokat, elfoglaljuk a helyet, majd a versenyzők megkezdik a horgászatot, amely 5 óra hossza. Ráadásul a legmelegebb időszakban 9-től 14 óráig történik mindez, majd utána össze kell pakolni, szerelni, a következő napra előkészülni, és a nap minden este egy csapatmegbeszéléssel zárul. Így történt az előző nap is, amikor részletesen kielemeztük az előző 2 nap tapasztalatait, és úgy gondolom, hogy nagyon jól haladunk. Azt gondolom, hogy a legfogósabb csalogató anyagok már megvannak, ezt töltik a fiúk most is a kosárba. Viszont ami még eldöntendő kérdés, hogy mi az ideális távolság, hol kell a halakat az adott területen megtalálni. De úgy hiszem, hogy ezt sem a mai, sem pedig a hónapi edzésnap alapján egyértelműen kőbevésve nem lehet eldönteni, mert minden hely adottsága más, ezt ott kell majd kitapasztalni, és az ideális területet megtalálni. De úgy gondolom, hogy mindenkitől távolabb kell horgásznunk, ez olyan 50-70 vagy akár 90 métert jelenthet, mert a nagyobb testű halak jobban szeretnek abban a régióban tartózkodni. Bizonyára feltűnt a kedves nézőknek, hogy mindenki be van öltözve, amely egy UV-álló kalapban, napszemüvegben, nyaksálban, kesztyűben és pólóban teljesedik ki. 2012 óta járok a Dél-Afrikai Köztársaságba, és megtapasztaltam azt
Először egyébként döbbenten láttam a helyeket, akik itt élnek, hogy milyen szinten be vannak öltözve. Azt hittem, hogy betegek, ez is az egyszerű érthető kifejezésért, mert sokan egyébként is megkérdezik, hogy valami bajom van, hogy így be vagyok öltözve. Nem, szó nincs erről. Azok, akik nem jártak még ilyen területen, nem tapasztalták meg azt, amit mi már számos alkalommal. Annyira erős az UV-sugárzás, hogy azt semmilyen naptejjel nem tudjuk kompenzálni. Ha nem vagyunk megfelelő módon beöltözve, a mi érzékeny európai fehérbőrünk olyan szinten leég, hogy a hétvégére, aki ezt nem veszi komolyan és nem öltözik be, garantáltan kidől. Na most ez az, amit mi csapatszinten nem engedhetünk meg, tehát nem veszíthetünk el egyetlen egy versenyzőt sem azért, mert nem vette ezt komolyan, nem öltözött be és nem védekezett a nap ellen kellőképpen. Jó tanácsként mondom azt egyébként, hogy az a nap, amely mondjuk Magyarországon is a nyári időszakban ér minket, már nem az, mint amit gyerekkoromban megtapasztaltam. Ezért otthon is a legmelegebb nyári időszakban mi használunk UV-álló ruházatot, amely megvédi a bőrünket. És miért kell használni? Nem csak azért, hogy ne égjünk le, hanem azért, hogy a későbbiek folyamán a bőrünk ne károsodjon, és nehogy véletlenül bőrrákot kaphassunk. Itt vagyok Bakó Péter mellett, aki egy kimondottan lágy bottal, 330-as bottal horgászik még a nagyobb távolságra is, és hát nagyon jól működik, neki nagyon kézre áll ez a fajta peca, úgyhogy arra kérem meg, hogy mondd el, Petika, hogy miért előnyösebb most szerinted ez a lágybot ehhez a távoli horgászathoz, ekkora méretű halaknál is. Nagyon sok halat vesztettem, csapatszinten vesztettünk, és nekem az elméletem az volt, hogy leginkább az erős botok miatt. Holott a horgók ugyanúgy nagyok, de valamiért mégis nagyon sok hal ment el. És meg gondoltam, kipróbálom azt, hogy a lehető leglágyabb bottal próbálok meg a maximális távra horgászni, és az elméletem beigazolódni látszik, mert két napi horgászom ezzel a bottal, még nem nagyon vesztettem halat. 27 halból összesen egyetlen egy darabot vesztettem el, és kellően erős ahhoz, hogy esetleg ki tudom vele fárasztani a nagy harcsákat is. Mai nap folyamán fogtam kettőt, mind a kettő kijött vele, mert azért gerinc van benne, és pont az erősebb botot használom kijebb, mert ott viszont jellemzően csak kicsi hal van, ez a 60-70 dekás ponty, és én azt az elméletem szerint nem szabad szákolni, mert különben nem haladunk vele, egyszerűen nem lesz súly a verseny végére. Ha megszákoljuk, nagyon sok időt vesztünk per hal, és ez a felcserélt boss stratégia úgy látszik, hogy működik, hiszen tényleg nagyon kevés halat vesztettem a mai napon. Reméljük, hogy ez a versenyen is így lesz. Ilyen méretű halakból kell fogni véletlenül 100 kg. Ez be is ment a megbeszélt 65 méterre. Mint láthatjátok, a klipszet mindig kiakasztom ezen a vizen, hiába horgászok 65 méterre, azaz viszonylag messze. Muszáj, mert ha jön az afrikai harcsa, egyszerűen tényleg rommá tép. Talán a harcsa fárasztásnál látszott a legjobban, hogy ennek a finom technikának is mit ki kell bírnia, hisz tényleg vízig hajló botról beszélünk, zsinórunk 25-ös, mert ez a helyi szabályzat, nem mehetünk alá, és mindig ennek a határát feszegetve kell fárasztanunk, de ehhez bot is kell, és hál' Istennek ez a bot bírja a fárasztást és a dobást is, de kellően lehagyja ahhoz, hogy meg tudjam fogni a halaimat. És mi egy fédelverseny csak 5 órás, ezért nem engedhetjük meg tényleg azt a luxust, amit már említettem, hogy egy fárasztás 20-30 percig történjen, mert nincs rá időnk. Vagy kijön, vagy nem, de meg kell próbálnunk megfogni, mert azért nem kis halak, ezek a harcsák 8-15 kilósak, ezért meg kell próbálnunk kifogni, de tényleg gyorsan. Ha ez kijön 2-3 perc alatt, akkor jól jártunk, ha nem, akkor elment, de legalább nem buktunk olyan sok időt, maximum 1-2 percet, mert aztán vagy elszakadt, vagy nem. Mivel ez a hal, hál' Istennek nem indult meg annyira, ezért a klipszet még egybe a fárasztás közben visszaakasztom, hogy ne kelljen egy üreset dobnom a hal megfogása után, hanem tényleg megakasztom a halat, és ha látom, hogy nem fog megindulni, akkor visszaakasztom még a fárasztás közben. És akkor innentől kezdve lehet tényleg erőteljesen, nagy sebességgel fárasztani. Ennek a fárasztási technikának és a lágybotnak tényleg az a lényege, hogy a hal ugyanúgy ráng, mint az erős boton, csak én ezt nem érzem. És ugyanígy a hal is kevésbé érzi, hiszen nem érez akkor ellenállást. Holott az ellenállás ugyanakkora, csak a bot, mint egy erőgumi, kijátsza. Maga a szákolás is egy fontos mozdulata, vagy fontos része a versenynek, hogy ez minél gyorsabban történjen. Itt is sok időt el lehet tölteni azzal, hogyha nem elsőre szákoljuk meg a halat, hiszen ha még 2-3-szor megfordul a víz alatt, tesz egy kört, akkor azzal elmegy akár 1-2 perc, mert a hal újra előre kap, újra lebukik a víz alá, újra nem jön fel, meg kell tudnunk szákolni elsőre,
hisz 30-40 halnál ez nagyon sok időt jelent. Plusz addig is tágul a seb, és annál nagyobb a halnak az elvesztésének az esélye. Mivel az idei évben megváltozott a nemzetközi szabályzat, így nekünk alkalmazkodni kellett hozzá, és ezeket a szerelékeket kívánom most bemutatni. Etetéshez kétfajta kosarat használunk, az egyiket nagy távolságban, a másikat pedig kint a lógatós horgászatra használjuk. Előbbi itt van a kezemben, ez az úgynevezett feeding method kosár. Egyik nagy előnye az, hogy nagyon nagy gombócot lehet rá gyúrni, és nagyon pontosan lehet nagy távolságba juttatni, illetve a víz közt kell kicsapni belőle a peletet. A középső borda a nagy gombócnak a megtartásához ad nekünk nagy segítséget. Azért kell ezt a kosarat használnunk, mert a bordás kosarat nem lehet, és a szabályzat azt írja elő, hogy az ólom részére nem lehet rágyúrni az etetőanyagot. És a másik kosár, amit etetésre használunk, az úgynevezett papucskosár. Ez a közép- és kis távolságú etetéshez alkalmas. Szemes anyagot, illetve nagyszemű peleteket tudunk bejuttatni minél pontosabban és hatékonyan. A szabályzat szerint több kritérium is vonatkozik erre a kosárra. Az egyik az, hogy inline-nak kell lennie, a másik pedig az, hogy az egyik végének zártnak kell lennie. És akkor végére maradt a horgászatra szánt kosár. Ez a létező legegyszerűbb, klasszikus metódkosár, vezetőszárral kiegészítve, amelynél fontos, hogy végtelenségig csúsznia kell, nem lehet megütköztetni sehol felette. Alatta van egy gyors kapocs, amibe az előkét csatlakoztatom, aminek minimum 25-ösnek kell lennie a szabályzat szerint, és a horog méret is a 10-es megengedett méretű. Ezen van egy 10 mm-es fánycsali tüske, aminek a segítségével a különféle peleteket könnyedén föl tudom rakni. Ne jegyetek meg, nem kötelező mindenhol 25-ös horog előkét, illetve főzsinót használni, ez a tónak a helyi szabályzata, ehhez kellett nekünk alkalmazkodni. Számomra ez a citromsárga színű csali vált be a legjobban, és ezt úgy szoktam tölteni, hogy rakok egy réteg etetőanyagot a töltőszerszámba, belehelyezem a csalit, rátöltök még egy réteg etetőanyagot, és megtöltöm minél erősebben a kosarat. Ennek az előnye az, ezen a vízen, hogy nagyobb méretű halakat tudok a segítségével fogni. A tapasztalat azt mutatja, hogy a kisebb méretű halak rögtön rárontanak a bejuttatott végszerelékre, így az alulra töltött csali még megvárja a nagyobb, később érkező halakat. És akkor meg is mutatnám, hogyan juttatom be a végszereléket a leggyorsabban. A megtöltés után rögtön indítom a dobást, nem tekerem az orsót, rögtön a kiszemelt helyre juttatom be, így súlyos másodperceket tudok nyerni, és így a verseny végéig több perc előnyöm lesz a versenyző társaimmal szemben. Ami lehet, hogy elég egy újabb pony megfogására. Szerintem ezen a mozdulatsoron is látszott az, hogy mennyire hatékony ez a dobótechnika. The next nation, Hungary. Az utolsó edzésnapra már nem maradt kérdés afelől, hogy mit keverjünk be a versenyre. Teljesen összeállt az a csalogató anyagrendszer és lista, amit a versenyre bevisznek a srácok. Ez a következőkből áll. Ugye, ami itt látható, az 2 mm-es pellet. Gondolom, sokak számára azért ismerős, ezt otthonról hoztuk, ez 2 mm-es Aquagaran Universal pellet. Nekünk ez működik a legjobban. Ezt egészítjük ki ezzel a helyi pellettel. Ez a Trufit pellettel, ez ilyen nagy méretű, nagy szemű, kevésbé erős pellet, és ennek van egy őrleménye, amely nagyon jól működik, hogyha fel kell kelteni a hal figyelmét. Ezt tesszük erre rá, vagy sapka formában, vagy pedig felporozzuk az unipelletet vele. Így áll össze a tálcájuk a fiúknak. A csalogatóanyagok bekeverése minden reggel a segítők feladata, és szeretném most őket nevesíteni és be is mutatni. Kezdeném a szeniorral, a rangidős tiszttel. Sisa Józsi, ő Kis Péternek a háttere a versenyen. Raffer Kristóf, ő Novák János segíti. Balog Áron,
ő Bakó Péter háttere, Újszászi Dani, ő Szabó Bence mögött van, és itt áll mellettem Vince Márk, aki több funkciót is betölt a csapatnál, egyrészt Bodzsár Norbi segítője háttere, másrészt pedig a csapat orvosa, egészségügyi tisztje, hogyha valami baj van, akkor ő az, aki segít nekünk. A fiúk, lássunk is hozzá, keverjük be a mai csalógatóanyagot. Szabó Bence mellett vagyok az utolsó edzésnap végén, és arra kérlek, Bence, hogy összegezd már az egész hetünket, az egész heti felkészülésünket, illetve mondd el, hogy te milyen érzésekkel vágsz neki a holnapi első fordulónak. Hosszú hét áll mögöttünk, már ugye kezdve az utazással, ami azért mindenképpen nagyon sok energiát kivett a csapatból, azt gondolom, és jóval nehezebb dolgunk is volt, mint egy évvel ezelőtt Maconkán, hiszen teljesen ismeretlen a hátunk mögött látható víz, úgyhogy gyakorlatilag teljesen a nulláról kellett kezdenünk az építkezést, és igen messziről indultunk. Hogy megérkeztünk-e, az ugye holnap és holnap után kiderül majd, de én mindenképpen optimista vagyok, hiszen az jól látszott, hogy nagyon sok halat kell majd fogni ahhoz, hogy eredményesen tudjunk szerepelni, és viszonylag nagy testű pontyokat is szákba kell terelnünk viszonylag nagy számban, ami azt gondolom, hogy mindannyiunkhoz közel áll, hiszen otthon a hazai versenypályákon is jellemzően ilyen 3-4-5 kilós pontyokra horgászunk, amikből nem ritkán akár 80-90 kilót is kell fogni. Mivel az elmúlt napokban szerintem kifejezetten jól haladtunk, ezért a mai napra igazából már csak a meghorgászott távolság kérdésének eldöntése volt a feladat, és én azt gondolom, hogy így lehorgászva a mai 5 órát ezzel kapcsolatban is kijelenthetjük, hogy a rövid partközeli horgászat nem tűnik célra vezetőnek, azt gondolom, hogy ezzel a holnapi, illetve a holnap utáni napon már nem kell foglalkoznunk, ugyanis a jó átlagsúlyú pontyokat minimálisan 70 méteres vagy ettől nagyobb távolságból fogtuk ma mindannyian, úgyhogy azt gondolom, hogy a hétvégén is ez lesz a fő irány. Szerintem a felkészülés hatékony volt, úgyhogy nagyon várom a holnapi Dudaszót, és bízom a legjobbakban. Akkor én azt mondom nektek, hogy meg tudjuk csinálni, meg akarjuk csinálni, megcsináljuk! Hajrá, magyarok! Felvirrat a verseny napja, elfoglalják a versenyzőink most már a számukra kisorsolt rajthelyeket, amelyek a következők.
Kis Péter horgászik ma az A1-en, itt sikerült egy abszolút célit sorsolnunk. A B szektorba Bakó Péter fog horgászni a B7-es helyen. Novák János a C11-en ül, és Szabó Bence a D-es 4-en, ami szintén a pályának ott azon a részén a közép vonalának tekinthető, és az egy jó kis nagyhalas pálya, legalábbis mi erre számítunk. A nagy vetétásnak tartott román csapatnak a sorsolása sem rossz, hiszen ők a D-szektorba sorsoltak egy abszolút szélső helyet, úgyhogy biztos, hogy nagyon nagy csata lesz a mai napon. Hát 5 óra hossza múlva pedig a mérlegelésnél majd elválik, hogy mit sikerült összehozni ezen az első fordulón. Itt vagyok az A1-en, Kis Peténél, aki egy szélső helyet húzott, mellett a litván csapatnak az egyik versenyzője. Mindjárt 9 óra is kezdődik a világbajnokság, úgyhogy nagyon kell a szurkolás. A nap folyamán megpróbálok minden magyar versenyzőhöz eljutni és egy kis tudósítást adni róla, de a nap végén mindenféleképpen jövünk egy összefoglalóval a napról. Hajrá, Peti! A tanári. Jó. Nyugtatóhal megérkezett. Szerencsére gyorsan elsült Petinek a botja, úgyhogy itt az első halahorgán. A litván versenyző is megfogta a rövid távon az első potykáját. Ahogy erre mi is számítottunk, ezen a rövid távon inkább a kicsi halak jönnek. Bízunk benne, hogy Petinek bentről azért egy picivel azért nagyobb lesz az átlag súlya. Kis Petinek is zsákban van az első, ez is ilyen 2-es forma. Bakó Péter mögött vagyok a B7-es helyen, vele majdnem szembe egy kicsit srégan horgászik Szabó Bence, az imént szákolt egy nagyon szép pontyot. Úgy tűnik egyenlőre, hogy az A-szektorban Kis Peti, itt Bakó Peti és ott Szabó Bence is jól állunk, tehát amit elgondoltunk, ez a taktika szépen működik. Egyedül a C-szektorban Novák Janinál indul egy kicsit nehezen, de a hírek szerint az egész szektor lassan indul, úgyhogy reméljük, hogy ott sincsen nagy baj. A D-szektorban vagyok most a 4-es helyen Szabó Bence mögött, és Gábor Döme Gábort kérdezem, hiszen ő felügyeli ezt a szektort, hogy mi a helyzet ebben a szektorban így szűk 2 óra után. Kifejezetten jól állunk, örömmel mondhatom mindezt. A román versenyző lassabban indult, aki ugye nagy ellenfelünk ebben a szektorban. Bencének most már szerintem olyan 20 darab körül lehet az összhal mennyisége, amely megközelíti a 40 kilót. A román versenyző a legjobb esetben is szerintem 10 kilóval van mögöttünk, illetve van itt még egy pár ilyen 18-20 kilós tagsált fogás, de ezek messze Bence mögött vannak. Tehát a 2 rossz után egyértelműen szektor 1. Itt vagyok a C-szektorban Novák Jánosnál, akit Sipos Gábor felügyel, úgymond. Gabi, hogy állunk most ebbe a, szűken már a 3. órát közelítjük, hogy áll Jani ebbe a szektorba?
Hát a legjobb becslések szerint 3-tól vagyunk 6-ig valahol. Nehéz a helyzetünk, ugyanis szél erős, román versenyző itt mellettünk 3 vagy 4 erős, és a szélen mellett a német srác is erős, és a többivel meg úgymond partiba van azzal 2-3-mal Jani. Jó tempót fog, jó az ütem, meg minden működik, csak egyszerűen annyi szerencsétlenség először tudod, amikor összejöhet valami. Halvesztés volt sok, oldalba akasztott jó hal volt, természetesen mind elmentek, és most még össze is akadt a szomszéddal a Jani, úgyhogy van baj, de úgy gondolom, hogy azért Jani egy szikla, és itt nem lesz probléma a végén. Hát így van, meg hát hál' Istennek a többi szektorban én úgy hallottam, hogy jól állnak a srácok, hát nehogy már ilyen fáklyás menet legyen ez a világbajnokság, azért kelljen már egy kicsit küzdeni. Na hajrá, Jani! Véget ért az első forduló, megkezdődött a mérlegelés, mivel itt a halakat külön is mérték, hiszen a 3 kg meg a nagyobb, illetve nem a pikkelyes pontjukat is külön zsákba kellett tenni, nagyon sok időközi mérlegelés volt. Ezért egy kicsit lassabb és bonyolultabb, hiszen meg kell várni, még lemérik a haltartókat, utána hozzá kell adni az időközi mérlegeléseket, és így alakul ki egy totálsúly. Kispetit már lemérték, eddig 86 kg-val vezeti a szektorát, gyanítjuk, hogy meg is fogja nyerni. Nagyon kíváncsian várom a többi srác, hogyan muzsikált a mai fordulóba. Magyarország vezet 5 ponttal, második helyen Románia 12 ponttal, harmadik helyen a német B csapat 14 ponttal. Fantasztikus, gratulál srácok, ez zajal, semmi. 3-1-es, 1-2-es, emelem kalapom, fantasztikus. Gratulál! Véget ért az első forduló, megvannak már az eredmények is. Az A szektorban a mérlegelés közben már hallottátok, hogy Kispeti megnyerte a szektorát, de ugyanezt történt a B szektorban is Bakó Péterrel, aki 95 kg, éppen egy picike híján 95 kg-val megnyerte a szektorát, és a tó legtöbb fogott halsúlyával vezeti az egyéni versenyt is ebben a pillanatban. És hát nem állunk rosszul a többiben is, de hát az izgalmasabb volt sokkal. Gábor, mi történt a másik oldalon, mert én itt voltam? Hát mondhatnám azt, hogy nektek könnyebb dolgotok volt, mert Kis Péter és Bakó Péter tulajdonképpen rajt cél győzelmet aratott, aminek baromira örülünk. Hát a másik oldal azért kicsit izgalmasabb volt. A C-szektorban horgászott Novák János, aki, hát megmondom őszintén, nem állt jól. Tehát a verseny első időszakában, az első 3 oroszában a legjobb esetben is talán a 4.-5. helyen állt, de szerintem többször volt a 6.-7. helyen. Nagyon komoly lemaradást kellett neki ledolgoznia, de ismerjük Janit, egy igazi terminátor, egy öreg rutinos róka, aki hogyha beleáll, akkor meg nem áll, és addig tolja, amíg utol nem éri a többieket. Csabi, tegnap a mókásan mondtad azt, hogy aki szektor 3-asnál rosszabbat csinál, az nem horgászik. Ezt szerintem a fiúk meghallották, szóval Jani is addig tolta, és amikor lemérték, hát döbbenten hallottuk, hogy 60 kg-s fogásával megelőzte a konkurens német csapatot, megelőzte a konkurens román csapatot, és megnyerte a szektorát. Hát ott majd ugrottunk a vízbe örömünkbe. Bence, aki a D szektorban horgászott, neki nagyon jól ment a verseny első időszakában a halfogás. Az első 2 oroszlában biztos, hogy torony magasan vezette a szektorát, viszont ő ugye a D szektor belső felén volt, és közben ugye a szektor külső részén ülő román és főként a német versenyző elkezdett olyan méretű halakat fogni, amelyeket egész héten nem is láttunk. Több 10 kg feletti pontyot mérlegeltek, illetve volt ebben 12-14 kilós afrikai harcsa is, szóval ezekkel a nagy halakkal ezekkel nem bírtunk. Biztos vettem egyébként, hogy Bence lecsúszott a 3. helyre, mindaddig, amíg le nem mérték a szektort, és akkor kiderült, hogy hát igen, a német versenyző 92 kilóval őt megelőzte, Bencenek 76 kg lett egyébként a kifogott öszt zsákmánya, viszont a román versenyzőt, aki abszolút szélén ült, 70 kg megállította, így Bence végül szektorában a 2. lett.
Ha jól számolom, akkor ez 1-1-1-2, ez összesen 5 pont. Ilyen kevés ponttal nagyon ritkán szoktunk világbajnokságon fordulni az első forduló után. Ez még megtetézi azt, hogy a top 5-be mind a 4 magyar versenyzőnk benne van, tehát még az egyéni éremre is esélyesek a srácok. Gondoltad volna ezt a reggel, ez az egész heti munkánk, az első pár nap utáni felkészülésünknek ilyen gyümölcse lesz? Persze, titkon bíztunk benne, hogy ilyen fantasztikus eredményen fordulunk már az első forduló után, de nem tudhattuk azt, hogy van-e olyan csapat, aki felerősödik, és a semmiből fantasztikus eredményt produkálva egy rendkívül eredménnyel fordulhat az első forduló után, de szerencsére ilyen nem történt. Sőt, bármilyen furcsa, lehet, hogy túlzott magabiztossággal mondom ezt, de tény, hogy már 2 nap után ez a stratégia, amellyel végül a magyar csapat most szombaton leült, ez megvolt. És ez zseniálisan működött. A fiúk, amit kiadtunk nekik, parádésan végrehajtották. Még ha nehéz helyzetben is voltak, lásd Novák Jani példáját, akkor is volt olyan mentő ötlet, amelyel előre tudtunk jutni, és végül a szektor 1-esig tudtunk menetelni. Persze ne kiabáljuk el a győzelmet. Ilyenkor hajlamosak az emberek már ünnepeltetni magukat, és akkor kikiáltják azt, hogy biztosak ők lehetnek a győztesek. Van még egy forduló, a holnapi mindent eldöntő vasárnapi forduló, de az természetes, hogy a horgászaink, a versenyzőink mindent megtesznek annak érdekében, hogy végül a legjobb eredményt érhessék el újfent. Hajrá Magyarország! Hajrá magyarok! Elérkezett a második forduló napja, kiúztuk a helyeinket, Kispeti az A8-an, Novák Jani a B7-esen, tegnapi Bakó Petinek a helye, Petike a C6-on és Bence pedig a tegnapi nagy küzdelemre szerencsére kapott egy D10-es helyet. Én azt gondolom, hogy a sorsolásunk nem rossz, innen meg kell tudni csinálni ezt a világbajnokságot, remélem, hogy így is lesz. Volt egy álmunk, valósítsuk meg! Hajrá magyarok! Hajrá magyarok! Hát akkor vágjunk neki a második fordulónak. Hajrá magyarok! De nem beszéltünk még a szabályokról, hiszen azért nézhetik ezt a videót olyanok is, akik nincsenek tisztában itt a versenyszabályokkal. Tudjátok, hogy tegnap 5 pontot horgáztunk, de hát hogyan tevődik ez össze? A lényege az a dolognak, hogy minden egyes magyar versenyző külön szektorba van összesorsolva, 11 másik ellenfél csapatnak a versenyzőjével, csak velük kell megküzdeni a szektorba. Aki az adott szektorban a legtöbb halat fogja, az 1 pontot kap, a második legtöbb fogott súlyért 2 pont jár, és így tovább. A cél az nyilván, hogy a csapat minél kevesebb pontot gyűjtsön össze. Tehát a mi 5 pontunk az úgy jött össze, hogy 3 egyesünk volt, ami azt jelentette, hogy 3 szektorba a magyar versenyző fogta a legtöbb halat, kvázi megnyerte a szektorát, és ugye egy szektorban egy 2-est horgáztunk, ami azt jelentette, hogy ott valaki, a magyar versenyző elé tudott kerülni fogott súlyba. Hát a célunk a mai napon is az, hogy ez a pontszám minél alacsonyabb legyen, azaz minél előbb tudjunk végezni a szektorokban. 4 óra 55 perc múlva hallatszik majd egy újabb hangjelzés, ami azt jelzi, hogy 5 perc van már csak hátra a versenyből, majd egészkor, itt pontosan 2 órakor, 5 óra hosszás a verseny, 5 óra hossza múlva egy újabb hangjelzés jelzi azt, hogy véget ért a verseny, kezdődik a mérlegelés.
Jan van Schendel mellett állok, aki a FIPSED-nek a technikai bizottságának tagja, illetve ennek a világbajnokságnak a főbírája, és őt kérdeztem arról, hogy vélekedik erről a világbajnokságról, mi a jövőkép, hogyan fog kinézni ez a világbajnokság szerinte jó néhány év múlva. We are now in the second edition of this championship, obviously. Last year was in your country. First edition, where I live, we don't have the same amount of carp. I was very impressed last year with the size of fish. It was incredible, and I could see straight away that this new discipline will grow in size. We are in South Africa now, and although we are on the most fantastic venue you can ever wish to see, is the other side of the world for a lot of teams. Maybe some lack of money, so there is here 12 teams, which is not so much. Now, believe me, in the near future, this championship will grow a lot. This will create a lot of interest. Even this championship, look at the weights, what's being caught. It will impress everybody. Next year, I expect in Europe somewhere, I expect double the amount maybe of teams. I'm nearly sure. And it will grow and grow and grow. It's logical. It's a fantastic way of fishing, catching spectacular fish. And you don't necessarily have to fish for carp. The first two editions were very carp orientated, but I can imagine that we somewhere come in a country where you're fishing for bream. You can easily do that with this method. No, I expect a great future for these championships. Up till now, it seems that your country is way in front so far. Last year proved it. You did very well, obviously, and you won it with ease, the championship as a team and individual. I don't think it's going to be much different this weekend. And yeah, it's fantastic to see. It's always fantastic to see when the best anglers win. I want fishing to be a sport and not like a lottery, if you know what I mean. And this man that we're standing behind now, he won the 2 days last year. Yesterday he wins. Do you think that's luck? Yeah. I don't think so. And he's looking very good today again. So it wouldn't surprise me if we have the same world champion individually. We definitely will have the same world champion as a team. We will see. Yes. Thank you, Jan. Okay, no problem. Itt állok Szabó Bence mögött Döme Gáborral, másodkapitányommal, akit arra kérek, hogy ahogy a tegnapi napon is, úgy ma is értékelt kérlek így félidőnél, hogy hogyan áll a csapat. Pont 2,5 óra telt el. Az eddigi hírek alapján, menjünk akkor inkább az A-szektorból indulva, ugye Kis Péter sorsolt oda. A verseny első egy másodosztályban vezette a szektorát, viszont a szélső helyen, ahol ugye ő is tegnap ült, az A1-en ülő cseh versenyző rákapcsolt újabb fokozatra, és hát most már a 2,5 osztályos információk alapján ő vezeti a szektort. Sőt, a szektor belső felén lévő román versenyző is fej-fej mellett halad Petivel, és úgy néz ki, hogy legrosszabb esetben is Peti most jelen pillanatban a harmadik helyen van az A-szektorban. B-szektorban horgászik Novák János, aki az első egy órában garantáltan vezette a szektorát, de rá is kezdenek főzárkózni a német és a román nemzetek tagjai, tehát mondjuk legrosszabb esetben harmadik. A C-szektorban ül Bakó Péter, aki szintén jól indult, szinte biztos, hogy vezette az első egy órában, úgy szintén a szektorát, de ő rá pedig a C1-en, a szélsően ülő német versenyző zárkózott fel, sőt a nagytestű halaival meg is előzte. Mondjuk azt, hogy legrosszabb esetben jelen pillanatban a második. Bence, aki mögött most vagyunk, ő úgy gondolom, hogy olyan jelentős előnnyel bír, ami legalább egy ilyen 5-8 kilóban mérendő a többi versenyzőhöz képest, amellyel nyugodt szívvel mondhatom, hogy a szektorát 2,5 osztálynál vezeti. Ami neki nagyon fontos, hogy ráadásul a konkurensek, tehát mondjuk a német és a román csapat ebben a szektorban jelentősen le van maradva, mert közéjük férkőzött mondjuk egy litván, egy szlovák, egy másik litván csapat, szóval meg úgy kettővel indultak, szóval osztják a pontot azoknak, akik mögöttünk kell, hogy maradjanak. Ha ezeket összeadom, jelen pillanatban Magyarország világbajnok. Maradjon is ez így a végéig, én azt kívánom magunknak. Ebben bízunk. De csak. Bence, így is megnyerted a szektort.
30. 30 másodperc alatt ez már nem fog kijönni, igen. Az utolsó másodpercek vannak hátra. A második metódfédje világbajnokság mindent eldöntő vasárnapi második fordulójából. Hány másodperc van még, Nóri, hogy lefújják a versenyt? Talán még 8-10 másodperc van. És nem akarom, akkor oké, számoljunk vissza. 5. 3, 2, 1, most kell lefújni. Lefújták a versenyt, nem akarom elkiabálni, de szinte biztos, hogy Magyarország újfent világbajnok! Gyere, Bence, légy szíves! Gyere, papa! Szívből gratulálunk! Ja. Nagy ügyes voltál! Kösz szépen! Köszönöm szépen, Gábor! Nem tudjuk még a pontos végeredményt, de 99,9%, hogy Bence megnyerte a szektorát, Bakó Peti megnyerte a szektorát, ha pedig Bakó Peti megnyerte, és nincs több 2 pontos, akkor ő a világbajnok, de van egy olyan érzésem, hogy 3 ponttal te is ott lesz a dobogon, hogy a második vagy a harmadik fokán ez hamarosan ki fog derülni. Véget ért ez a világbajnokság, aminek az eredménye itt lóg a nyakamban, amire borzasztó büszke vagyok, ahogyan az egész csapatra is. Soha nem gondoltam volna, hogy a 7 évvel ezelőtt induló metódországos bajnokságnak ilyen kifutása lesz. Mondom ezt azért, mert annak idején 80 fővel indult ez a bajnokság, most már több mint 400-an veszünk ebben részt, és az évek során kitermelődött egy olyan kemény csapat, amivel látjátok, hogy évről évre sikereket lehet elérni. És nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy a csapat tagjai ezt hogyan élték meg, hogyan vélekednek erről a világbajnokságról, milyen érzésekkel térnek haza. Ladies and gentlemen, it's my honor to announce the winning nation of the second feeder freestyle method World Championships 2022, the Team A from Hungary. Immár második éve van lehetőségem a magyar nemzeti válogatott vezetésében, szakmai irányításában részt venni. Ha az elmúlt 2 év mérlegét nézzük, akkor 2 csapatvilágbajnoki cím, 2 egyéni világbajnoki cím, és 2 második hely a mérlegünk. Hát úgy gondolom, hogy ezek a számok azért elég beszédesek. Egyébként az összes 8 éremből, amit be lehetett volna gyűjteni az elmúlt 2 évben, 6-ot a magyar nemzeti válogatott tagjai gyűjtöttek be. Rendkívül büszke vagyok arra, hogy nagyon komoly csapatmunkát végezve újfent a dobogó legfelső fokára állhattunk, és ezzel megmutattuk, hogy Magyarország ismét a legeredményesebb a metódféder horgászatban. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a munkáját, köszönöm szépen a támogatását, szurkolását. Hajrá Magyarország! Én nagyon energikusan és pozitívan éltem meg ezt az egész hetet. Hogyha egy fontos momentumot kellene kiemelni, az a szombati fordulóm lenne, ahol végig harcban voltam a szektor első helyezésért. Állandóan az 1. és 5. pozíció között ment a harc, oda-vissza, egy-egy halon belül voltunk a többi ellenfelemmel. Egy nagyon összerakott, nagyon pontosan kivitelezett horgászattal sikerült megszereznem az első helyet, és amikor lemérték a halaimat, és kiderült, hogy sikerült megcsinálni az 1-est, az ott a csapattársaknak, illetve a kapitányoknak való összeülelkezés az szerintem örökre beég, egy örök élmény marad. Azt gondolom, hogy az egész heti teljesítményünk igazi férfi munka volt, igazi ember próbáló feladat volt, amit tökéletesen végrehajtottunk. Jó lesz más már hazatérni a családjainkhoz, immár 2-szeres világbajnokként. Jól fog jönni ez a 2-3 hónapnyi pihenő, szükségünk van, hogy feltöltődjünk, hogy újabb feladatoknak tudjunk nekifogni, hasonló eredmények reményében. Nagyon kemény 8 napon vagyunk túl, nagyon-nagyon jó barátokra tettünk szert, sokat dolgoztunk, nagyon jó volt itt együtt lenni a srácokkal. Jót pecáztunk, jól éreztük magunkat összességében. Nagyon sok halat kellett fogni, ráadásul az időjárás is kegyetlen, nagyon meleg volt.
Szombaton szektor 1-et tudtam csinálni, és ez a pont is kellett ehhez az éremhez. Úgyhogy ez nagyon-nagyon nagy élménnyel tölt föl. Először vagyok felnőtt világbajnokságon, és 4 napon keresztül horgászva segítettem ugye a csapat munkáját, a 2 versenynap pedig a háttérből tudtam őket segíteni, és egyszerűen kiráz a hideg, hogy rágondolok mindig azt, hogy fönt álltunk a dobogón, és hallgattuk a magyar himnusz, és ezt azért megkaptam a nyakamba. Nem tudom, hányszor megkönnyeztem ezt a pillanatot a díjátadó közben, és szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem a családomnak, illetve a Mohosznak, hogy létrejöhetett ez, hogy itt lehettünk. Megmondom őszintén, hogy már hosszú hetek, sőt hónapok óta vártam a pillanatot, hogy felüljünk a repülőgépre, és elinduljunk ide Dél-Afrikába, a második Freestyle Method Féder világbajnokság helyszínére. Címvédő csapatként érkeztünk, ami azt gondolom, hogy jelent egyfajta plusz terhet, ugyanakkor motivációt is, hiszen nagyon szerettük volna megmutatni a világnak, hogy a tavalyi maconkai világbajnoki címünk nem kizárólag a hazai pályának volt köszönhető, hanem tényleg mi vagyunk a világ legjobb metódosai. Ennek köszönhetően Polyák Csaba, illetve Döme Gábor szövetségi kapitányok idén is mindent elkövettek annak érdekében, hogy a lehető legerősebb csapat és a lehető legerősebb háttérgárda utazzon a világbajnokságra, hiszen mind a 14 főnek a munkája elengedhetetlen ahhoz, hogy eredményesen zárulhasson a verseny. Kedden kezdtük a felkészülést, és igazából napról napra tudtunk előrelépni. Pénteken már pontosan tudtuk, hogy mit szeretnénk csinálni a 2 versenyfordulóban, úgyhogy a felkészülés rendkívül hatékony volt. Persze a verseny mindig más, hiszen szembesülhetünk olyan szituációval, ami váratlanul ér minket, és amire nem tudunk előzetesen felkészülni, de hála Istennek a szombati első forduló tökéletesen, zökkenőmentesen zajlott, és 5 ponttal tudtuk abszolválni ezt a napot. Ez a nap számomra egy picit keserédes volt, megmondom őszintén, hiszen mind a 3 csapattársam szektorgyőzelmet tudott magáénak, én azonban csak egy 2-esig jutottam, ami nyilván egy idézőjeles, csak egy 2-es, hiszen világbajnokságon 2-est horgászni szerintem nagyon jó dolog, mégis volt bennem egy pici hiányérzet, és vasárnapra emiatt kettőzött erővel és motivációval ültem be horgászni. Ez a nap számomra felejthetetlenül alakult, hiszen sikerült 100 kg-nál is több halat fognom, ezzel a hétvége legnagyobb fogott súlyát abszolválnom, és összejött az 1-es, amire nagyon vágytam, és amivel nagyon szerettem volna segíteni a csapatot a világbajnoki cím megszerzésében. Annak pedig, hogy sikerült ismét egyéniben és a dobogóra állnom, nagyon örülök, és csak azt tudom mondani, mint tavaly is, hogy ez volt a habatortán számomra. Köszönjük szépen mindenkinek a szurkolást! Peter Bako. Előzetesen már nagyon vártam, hogy Dél-Afrikába versenyezhessek egyet, hiszen nagyon sok jót hallottam róla a honfitársaimtól 2013-ról és 2019-ről. A versenyre való felkészülés nem kedden kezdődött, hanem már otthon akár egy hónappal ezelőtt, amikor megpróbáltunk információkat szerezni a vízről, hogy milyen halat kell fogni, mekkorákat, és egyáltalán hogy tudjuk elhozni ide a cuccokat, hiszen mindent repülőbe kellett hoznunk. A legfontosabb célhal az információk alapján ponty volt, és ez be is igazolódott, hiszen egész héten arra horgáztunk, az volt tényleg a célhal, próbáltuk a halcsákat kerülni. És így tegnap előtt is, azaz szombaton és vasárnap meg tudtam nyerni a szektoromat, ezzel hozzátéve a csapat eredményhez. Így dobogóra álltunk csapatban is, és nekem kijött hál' Istennek a lépés, meg lett a kellő szerencsém ahhoz, hogy egyéniben is világbajnok lehettem újra. Nagyon örülök, hogy egy ilyen csapat áll mögöttünk, gondolva itt a hátterekre, gondolva itt a versenyzőkre, mert ha ez a csapat nincs, és nem fogunk össze egy emberként, akkor ezek az eredmények soha nem jöhettek volna létre. Gondolok itt az egyéni és a csapat eredményekre egyaránt. Furcsa érzések kavarodnak bennem, ugyanis 2019-ben pont itt Dél-Afrikában került első ízben aranyérem a nyakamban, akkor a Féder válogatottal nyertünk csapatvilágbajnoki címet. Aztán a tavalyi évben Maconkán, az első Freestyle Method világbajnokságon szintén a világbajnok csapat tagja lehettem. Azonban ebben az évben egy teljesen új szerepkör hárult rám, ami nem más, mint a csapatvezetői pozíció. Voltam már ilyen helyzetben, végeztem már ilyen munkát, de úgy gondolom, hogy egy magyar nemzeti válogatottban egy ilyen pozíció betöltése az óriási felelősséggel jár. Ugyanakkor olyan megtiszteltetés és olyan elismerés, amelynél úgy gondolom, hogy többre egyetlen sportoló sem vágyhat. Itt ragadnám meg az alkalmat, hogy megköszönjem azt
hogy egyáltalán itt lehetek, és a Magyarországos Horgászszövetség, valamint ennek a csapatnak a vezetői, Polyák Csaba és Döme Gábor bizalmat szavaztak nekem, és betölthettem ezt a pozíciót, és végig dolgozhattam ezt a hetet a csapat mellett. Úgy gondolom, hogy nem mutatja semmi jobban ennek a csapatnak az egységét, mint a tegnapi díjátadó gálán az, hogy ebből a delegációból mindenki egy emberként, egy személyként örült a sikernek, legyen az háttér, legyen tartalékversenyző, legyen médiaszakember, mint ott a kamera mögött Takács Peti, vagy akár a csapat vezetése. Mindenki egy egység ebben a csapatban, mindenki ugyanannyit ér, mindenki szerepe ugyanolyan fontos, és megmutatkozott itt ismét, hogy ez az egység olyan erőt képvisel, amely most is megbonthatatlannak bizonyult. Hajrá magyarok! Hajrá magyarok! Végezetül szeretném mindenkinek megköszönni a szurkolást, nagyon jól esett a csapatnak, nagyon sokat segített a nehéz pillanatokban. Szeretném megköszönni a támogatást is, amit a MOHOSZ, illetve a magyar csapat támogatási rendszerén keresztül kap a magyar horgászsport. Nem csak ez a csapat, hanem az egész, és higgyétek el, hogy enélkül nem lennének ezek a fantasztikus eredmények, mint amik ebben az évben is születtek. Jövőre Spanyolországban, Valenciába fogják megrendezni a 3. Freestyle Method Féder horgászvilágbajnokságot. Ugyanezzel a lendülettel fogunk menni neki annak is. Hajrá magyarok!